Sziasztok gyerekek! Én Attila vagyok, és ez itt egy újabb Mesterenci videó lesz. Nem csak most már lesz más is női. Amiben most még egyedül játszok, de majd remélem folyam Balázs is. Most éppen elcsezek, el egy sújtotot, addig lepauzázom a videót. Aztán majd újra elindítom, ha kész leszek. Na, addig hello! Na, gyerek, újra itt vagyok, kész vagyok a karddal. Lett. És hallós közel. Nem mentem még szettér. Na. Olvunk. Ha minden igaz, halljátok a zenét. Nem. Annyira elég van, hogy nem halljátok a zenét már. Között én voltam a gyerekkel, aztán most egy kicsit így harcolni fogok így néhány emberkével. Például ott az a... Csak erre mutatva. Nem tudom, miért nem halljátok a zenét amúgy, mert csomó tájékattam már, mármint amikor nem volt videó. De egyszerűen soha nem megy, most sem megy. Úgyhogy ott terveztem, hogy most halljátok. Egy kis bennető megállt a második feliratkozó is. Aminek egész örülök, és itt a gyerek, hello! Ne! Tagadj meg! Ez az! Bocs. Kivágom. Vagy nem. Hello! Dagaj van. Ennyi volt? Az is. Azt a büdös. Hát a gyerek nem sajnálta a bizsut. Szerintem ezt ki fogom kapcsolni, mert elég érdekesítő. Majd írjátok le, hogyha nektek is. Nekem kicsit megpóhányon kikapcsolni. El is sikerül, most bekapcsoltam, aztán most... Nem baj, majd írjátok meg, hogy kikapcsoljam, vagy nem. Egy videó után, amikor feltettem, majd megnézem, mi a baja, hogy nem hallatszik ezen, pedig olyan király. Bocsi, csak kicsit pozíciót változtam. Az mi? Hello. Ki vagy? Hogy befutott a kis lap.
Bocsi gyerekek, hogy itt lobozok, de tényleg az. Hát itt sem. Senki nem már kijönni. Csak ezen elnézem, hogy tényleg tartok, hogy már 5, oké. Kinek van népvésztolója? Nekem nincs. Tudom, hogy ölnek. Tegölj már meg! Azaz, oda menj be! Oda menj be! Hát, az úgy meghalt. De... nem igaz. Na. Slow. Hello, XD. Woo, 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 woo. Persze már. Anyás. Na, végre. Ez így. Woo, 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 woo. Oh, hi. Mi nem jöttek ki? Hát öcsém. Hello. Az is, hogy befutott. Én megint. Azaz. Szép volt. The Slender. Hello. Megölj meg. Figyelj, mekkora troll leszek. Itt vagyok. Kikap. Na. Azaz. Vissza, nem mész vissza. Hát öcsém. Öcsém, nem igaz, hogy mindig befutnak. Az nem ér. Ó, 7 perc. Nem lesz hosszú a videó, majd ezt megoldom. Valahogy. Azt hiszem, hogy cheatelek, hogy futás, és hát ütés közben is tudok. Bocs, nem akartak megni. Azt hiszitek, hogy cheatelek, hogy futás, és hát ütés közben is tudok sprintelni. Nem. Ez nem cheat, ezt majd egy külön videóban elmondom, hogy ez hogy lehetséges. De most még nem. Mert mindjárt vége a videónek, aztán még ezt a gyereket a videóban meg akarom ölni. Ami nem tudom, hogy sikerülni fog. De szerintem nem. De gyerekek, ennyi lett volna az videó, nagyon remélem, hogy tetszett nektek, ha igen, nyomjátok rá a lájkot, érkezzetek fel a csatánál, én Attila voltam, úgyhogy happy, sziasztok!